Gyerekek ügyesek. Én a Maticanyán után elmentem dolgozni a lottótároló, úgyhogy aki szerencsét akar próbálni jöjjön. De csak másnapra tudod meg. Mire gondolsz? A másik osztályfőnök, a tündék osztályfőnöke a Székely József. Le a pénzbe. Székely József. Én kerítettem el a társadalmat. Igen, lehet váralós mindegy. Másik osztályú a részek soroztam. Összejöttem már, korábban kell kezdeni. Jó, az a típus. 20 évet nyert a végkultúra. 10 évesen találkozik. De akkor dolgokat kell sorolni, hogy én teljesen mindegy az végül is. De mindegy, kezdeni mondom, hogy hát végeztünk utána iskolában, mentünk az egyetemre, Varsóba. Ott nekem nem sikerült, belépni. Mentünk statuálnak utána. Ott az gyárban még dolgozgattam, itt egy pár évet, 3 évet azt hiszem. Aztán nekem is ugye István mondta, hogy inkább menni valahova. Nem jutottam Ausztriáig, Magyarországra mentem. Ott próbáltam meg, dolgoztam egy villanyszerelő, aztán csináltam egy céget, egy ilyen villanyszerelési munkákon, ilyen belső szerelésre foglalkozó céget. Úgy sikeresnek mondtam magam, mert úgy éreztem, hogy ezen a valami jó vagyok, de nősülés az elmaradt. Tehát nem nősültem akkor még meg. Most, tehát 2003-ban most 2 éve nősültem. 36 évesen, még Gerések mondta, jó későn nősült. De azt mondom, van egy 1 éves lányom. Gondolja megnézheti. És akkor utána úgy gondoltam, hogy most Magyarországon azért azt akartam azért, hogy dolgozni, mert mindenkit hagyja azt, hogy pénzt keressen, vagy miért több pénzt, vagy megmutatszok egy ilyen szegénységgel, vagy ilyen. Hát inkább mindenki azért ment el, hogy valami, de végre valami, mert itt van mindenkinek csak a halaszkodásunk. Most csak már kint vagyunk, egy annyi ideje, vagy aki is mondta, akkor már elég belőlünk ez a Magyarország tevékenység érzet, hogy ide jön. Az, hogy inkább akkor visszajönni, itt folytatni valamit, vagy... Hát azt, hogy most megnősültem, és arra számoltam, hogy építettem egy házat, csináltam itt egy kocsmát, most vállalkozásban nehéz egyből bevágni, mondták is, hogy most visszajöttem ide, nem? A kártyák már kivannak, azt a dolog jobban tudja, hogy így is marakodásra adtak, de elég van olyan könnyű, hogy most itt is egy villanyszerelő céget csinálni, meg nyomulni. Most az meg, az nem csak úgy cseppel az elmondani. Oda mindig közöttek, ha ő meg a vállalkokat, mindig megy, de végül is van egy olyan része is a dolognak, hogy kint azért Magyarországon, biztos Ausztriában is, mert az ember megszokja egy bizonyos életszínvonalat, és akkor itthon is már többet költ, meg minden, és akkor rájön, meg mégis kevés a pénz. Ha nincs egy nagyon jó menővállalkozás, vagy valami, akkor itt is udolva, akkor hát nem elég van, és akkor most még mindig úgy van, hogy megyek, még vállalatmunkát, működik ott is a cég, meg itthon is. Hát lehet, hogy is az lesz, hogy és megint csak Istvánra mondani. Mikor öregek leszünk, akkor hazajövünk, és akkor én is arra számom, most még megyek, meg utána aztán házam megvan, most ott van valamiből az ember. Az egészet, hogy a határozók a csillagos étel. Nem lehet azt, hogy most felfelel meg elég. Valahol meg kell állni, és akkor tehát viszonyítani kell, ha valami ez van. Nem lehet az, hogy még többet, bármennyi van, mi is több kell. És úgyse fogod elérni soha azt. Nincs már beszéltem, de köszönöm.